Helyre kellene kihúzni, azt mondta a professzor, hogy 3-4 lépésbe tudja helyrehozni neki a koponyacsontjait, de mondom, abból 1 lépés valósult meg. Aztán a szívét kell majd megoperálni, mert lyukas neki a szíve, azt majd egy kicsit később. Hát mozgásban el vagyunk maradva, és csak most kezdünk el egyedül lépegetni, de haladni biztosan, úgyhogy ennyi. Nagyon sokfele járunk vele, korai fejlesztésre, gyógytornára, Pestre tudunk menni mindenféle vizsgálatra, a környéken nem fogadtak bennünket, úgyhogy rengeteg pénzbe kerül a gyógyítatása Hannának. Igen, olyan is van. Ő sokat beszélget, barátságos kislány. Úgyhogy jó Hannuskám. Janna, most csak pisiltem. Itt elmondtam róla egy-két szót, úgyhogy... Na köszönjé Hanna, jó? Hát tudod milyen sokan jöttek? Sokan vagyunk most. Igen, nagyon sokan. Na. Hoztunk még ilyen nagy plüssállatokat, meg minden más. Hol van a nagy, azt nagyon kellene nekünk. Ott is van. Vannak nagyobb, meg minden. Ne a srácok nézd, ő is. Tehát mi meg egy kis süteménnyel készültünk nektek, egy kis üdítővel, kávéval. Úgyhogy fogadjátok szeretettel. Nagyon köszönöm. Nem tudunk.